Heltai Jenő, az én kutyám. Van egy kutyám, Közösséges fajta, semmi úri, semmi szép nincs rajta. Farka lompos, tekintete mérges. Nem konyít az előkelőséghez. Nem tudom már, hogy kerültünk össze, rossz sorsát az enyémhez kötözte, és azóta igaz szeretetben együtt élünk boldogan, mi ketten. Egy a mással megférünk mi szépen. Cigány lélek ő is, mint én éppen. Lusta, léha, könnyelmű is, mint én, és gyűlöli a szájkosarat szintén. Éjjelente, amikor a hold Elkószálunk az utcákon együtt, én hallgatok, ő se ugat közbe, nem is veszünk soha, soha össze. Mikor aztán ágyba dőlök reggel, oda símul hozzám szeretettel, szemembe néz, azt kérdezi aztán, miért is vagyunk oly balondok, gazdám. Kicsinyasztal magányos sorokban, szőke szép lány arcképe van ottan, Szőke szép lány, édes tavasz álom. Látod, kutyám, ez az ideálom. Rá se nézek, csak titokban néha. Nem kell neki a szegény poéta. De ez a tárgy elkoptatott régi. Úgy-e, kutyám, ne is szóljak néki. Továbbra is hadszeressem lopva azt a képet abba a sarokba de annak a képnek az adója, ugye kutyám, sose tudjon róla. Már én kutyám, megmaradok véled, hiszen oly szép ez a cigány élet, gyakorta bús, néha-néha víg is. Ugye kutyám, megleszünk mi így is.